prédikáló gyülekezet. So we stopped going to church. Tehát abba hagytuk a gyülekezetbe járást. And I had no Christian friends. Nem voltak keresztény barátaim. And I started hanging around regular Italian children. És kezdtem más olasz korombeliekkel együtt lógni. And I started learning a lot of terrible things. És sok szörnyű dolgot tanulni tőlük. Now, really, they didn't teach me anything that I didn't already know. Igazán nem tanítottak ők nekem semmit, amit ne tudtam volna It azelőtt. wasn't the Italian children's fault that I got into sin. Nem az olasz fiatal hibája volt, hogy én bűnbe estem. It's just that I found opportunity to get involved in sin. De velük lehetőséget találtam arra, hogy a bűnben részt vegyek. And as a result, I began to feel bad for my sin. Ennek következtében kezdtem szánakozni az én bűnöm felett. So I would confess it to the Lord. És megvallottam az Úrnak. And as time would go on, I would fall back into those sins. És elmúlt az idő, visszaestem a bűnömbe. And in time I was so ashamed, I stopped asking forgiveness. De végül annyira szégyeltem magam, hogy abba is hagytam a bocsánatkérést. Because the burden, I just felt that I knew better and my sin was worse than those of the world. Mert én úgy éreztem, hogy nekem már jobban kéne tudnom, az én bűnöm rosszabb, mint a So világ I bűnöm. carried this burden on my shoulders. Tehát ezt a terhet a magam vállán And hordoztam. I was not very happy. És nem voltam igazán boldog. Open up to 1 Peter chapter 5. Első Péter 5. részéhez lapozzunk. When I joined the Marines, Mikor csatlakoztam a tengerész gyalogsághoz, I was stationed in Aviano, Italy. akkor Avianóban, Olaszországban állomásoztunk. And in Aviano, Italy, I went to the Independent Baptist Church for the first time. És az olaszországi Avianóban elmentem egy független baptista gyülekezetbe. And the pastor preached one of the first messages I heard. És a pásztor prédikált, az első üzenet volt ez, amit ott 1 hallottam. Peter chapter 5 verse 7. 1 Péter 5.7. It says, casting all your care upon him, for he careth for you. Minden gondotokat ő rávessétek, mert néki gondja van rátok. And he described that we were never designed to carry sin on us. És ő elmagyarázta, hogy minket soha nem arra tervezett az Úr, hogy a saját bűneink terhét magunkon cipeljük. Sin will destroy your life. A bűn tönkreteszi az életedet. God had created man to have a perfect relationship with him. Isten megteremtette az embert arra, hogy vele tökéletes kapcsolatban legyen. But sin got in the way. De a bűn az útba állt. And we are not designed, man was never designed to carry the burden of sin. És az ember soha nem arra tervezték, hogy a bűn súlyát cipelje. We cannot carry that heavy load. Nem bírjuk el ezt a nehéz terhet. And really there's nothing we can do to get rid of sin. De igazából nem tehetünk semmit magunktól, hogy a bűn terhétől megszabaduljunk. The world says when you feel guilty, just cast that off of you. A világ azt mondja, hogy amikor bűntudatot érzel, rázd le magadra. Stop feeling guilty. Ne érezd magadul. Because even the world recognizes guilt will destroy you. Mert a világ is felismeri azt, hogy a bűntudat tönkreteszi az embert. But you can't just cast guilt off of you. De nem lehet a bűntudatot csak úgy lerázni magadról. You have to cast guilt in a specific place. Kell, hogy ezt a bűnt egy konkrét helyre vessek. When I was a little boy, my neighbors were fishermen. Kisfiú koromban a szomszédaink halászok voltak. Does anyone like fishing? Valaki szeret horgászni, halászni? Anyone here like fishing? Okay, very good. Jó. My neighbors used to practice casting in their yard. Tehát a szomszédaink az udvaron gyakorolták, hogy kell bedobni. And they would put a weight on the end of their fishing pole. És egy súlyt raktak a pecavot In végére. a line, and then they would cast it into a bucket. Jobban mondva a daménak a végére, és egy vödörbe céloztak. So that they can get good at casting in a specific place. Hogy jól tudjanak célozni egy adott helyre, hogy oda dobják pontosan Because a csapot. when you go fishing, you don't just throw your line anywhere. Mert hogyha pecázni megy az ember, nem csak úgy találomra bedobja valahova, You want to get that hook in a place where you believe the fish are. hanem arra a helyre kell próbálni dobni, ahol gondolod, hogy vannak a halak. And 22 years ago, És 22 évvel ezelőtt the pastor in Aviano described that to me. ez az aviánói pásztor ezt nekem elmagyarázta. And I finally realized És végül fölismertem, that God wanted to forgive me as a believer. hogy Isten szeretne megbocsátani nekem, mint hívőnek. That I knew God wanted to forgive even the worst of sinners. Azt tudtam, hogy Isten még a legrosszabb bűnösnek is hajlandó I megbocsátani. had no doubt about that. Ezt nem vontam kétségbe, But I doubted that God wanted to forgive me, a believer. de abban kételkedtem, nekem hívőnek is megbocsát Isten. And that verse helped me to realize
that Jesus Christ cares for me even as a believer. És ez a vers felismertette velem, hogy Jézus Krisztus velem hívővel is törődik. And that I needed to cast my sin on Him. És hogy a bűnömet ő rá kell vetnem. So that He can take my guilt away. Hogy ő elvehesse az én bűntudatomat. And that's how I found peace with God as a believer. És így találtam békességet Istennel, mint hívő. I was already saved. Már megtértem. Now there might be someone in here today that is not saved. Lehet itt közöttetek olyas valaki, aki még nem fogadta el Jézus Krisztus megváltójának, nem And tért. what you need is described in Romans chapter 5. Amire szükséged van, az a Rómabeliekhez írt levél 5. Verse részében. 1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Az első versben, tehát Róma 5:1-ben található, megigazulván azért hitáltal békességünk van Istennel, ami Urunk Jézus Krisztus által. All I ever wanted in life was to be happy. Amit akartam az életben, csak az volt, hogy boldog legyek. And I now realize what I really needed was forgiveness. És most fölismerem, hogy amire igazán szükségem volt, az a bűnbocsánat. And I found that peace in Jesus Christ. És ezt a békességet megtaláltam Jézus Krisztusban. For my salvation. Az üdvösségemre nézve, And also as a believer. és mint hívő ember. So let me just ask you. Tehát hadd kérdezzem meg, hadd kérjelek meg. What are you busy doing? Think of Martha. Gondolj Mártára, mi az, amiben te annyira foglalatos vagy, amiben elfoglalt vagy? What are you looking for in life? Mi az, amit keresel az életben? What are your deepest desires? Mik a legmélyebb vágyaid? Only Jesus Christ will fulfill your deepest desires. Csak Jézus Krisztus fogja a legmélyebb vágyaidat betölteni. Why don't you take the opportunity today to sit at Jesus' feet and receive those things which are absolutely necessary? Ragad meg az alkalmat, hogy ülj le Jézus lábaihoz, hogy a tiéd lehessen, ami minden bizonnyal szükséges. Let's bow and pray. Hajtsuk meg fejünket imádságba. Father, thank you Atyám, köszönöm for your word. a te igédet.